Szent Máté könyvéből. Abban az időben a lélek a pusztába vitte Jézust, hogy a sátán megkísértse. 40 nap és 40 éjjel böjtölt. Végül megéhezett. Oda lépett hozzá a kísértő, és így szólt. Ha Isten fia vagy, mondd, hogy ezek a kövek változzanak kenyérré. Jézus ezt felelte. Írva van, nem csak kenyérrel él az ember, hanem minden igével, mely Isten szájából származik. Azután a szent városba vitte őt a sátán, és a templom oromzatára állította. Így szólt. Ha Isten fia vagy, vesd le magadat, hiszen írva van, angyalainak parancsolt felőled, hogy megőrizzenek téged minden utadon, hogy kőbe ne üssed lábadat. Jézus ezt válaszolta, de az is írva van, ne kísérsd uradat, Istenedet. Végül egy igen magas hegyre vitte őt a sátán, megmutatta neki a világ valamennyi országát, és azok gazdagságát. Aztán így szólt, ezt mind neked adom, ha leborulsz és imádsz engem. Ekkor Jézus azt mondta, takarod sátán, mert írva van uradat, Istenedet, imádjad és csak neki szolgálj. Erre ott hagyta őt a sátán, és íme, angyalok jöttek, és szolgáltak neki. Ezek az evangéliumi hét, Szeretett testvéreim, hogy itt nem az embernek a saját tudat alattiával van dolga, hanem egy bukott szellemmel, azt abból is észrevettem, hogy ezek a kísértések kibogozhatatlanul, kegyetlenül bonyolultak. Nem olyan egyszerű. Nézzük csak az elsőt. 40 nap és 40 éjjel böjtölt Jézus, és vége van a böjtnek. Tehát most ehet. És akkor a sátán azt mondja, hát egyél. Mondd, hogy a kövek kenyérré váljanak. Mi ebbe a kísértés? Hát most tényleg ehet. Ehetsz és ihatsz. Mi benne? Nagyon ravasz. Ketté vágja az ember életét. Amikor böjtölök, akkor az egy istenes dolog. Most vallásos dolgot csinálok. Most misén vagyok. Ami utána következik, láss neki, falj, egyél, annak nincs semmi köze az Istenhez. Testvérek, az egész kereszténység egyik legmélyebb kísértése. Ha valaki ezt felszámolja, akkor akármilyen gyönge és bűnös, már a szentség legmagasabb fokára lépett. Még nincs ott, de már oda lépett. Hihetetlen mély kísértés. Tehát, egyél és így áll. Ne imádkozz előtte. Az evés és az ivás is minden emberi tevékenység ugyanis, hát az emberi. A házas élet, minden. Az valami más. Nem más. Isten jelenlétébe, szeretetébe kell enni és inni. És minden megengedett gyönyör az Istenben van. Ez odáig tud menni, hogy egy kisgyerek megbotránkozott azon, amikor először látta a plébánost ebédelni, hogy a pap is eszik. Hihetetlen. Tessék elképzelni ezt, és elgondolni, hogy a mi életünket is ketté akarja szakítani. Eddig ugye vallásos szférába voltál, böjtöltél, meg imádkoztál. Most ebből kiléptél, egyél így áll, vége ennek. Nincs vége. Aki csak a templomban az Istené, az ott sem az Istené. Avilai Szent Teréz azt mondja, a konyhába, fazekak között is ott jár az Isten. Ez volt olyan szép, amit láttunk hívő nagyszüleink életébe. Szent Ferenc atyánk egy különös szót mond, de volt-e laborant? Laborant.
áhítattal dolgozzanak a testvérek. Furcsa, mert a devóció az vallásos szakkifejezés. Isten jelenlétében vagyok, imádkozom, áhítatos vagyok, devótusz vagyok. És azt mondja, nem. A kertnek a rendezését, a rántás elkészítését, a szobor megfaragását, devóte, Isten jelenlétében. Testvérek, ha látok valakit így dolgozni, és nem jár a templomba, higgyétek el, fölmerül bennem, hogy ennek köze van az Istenhez. Nem pénzért, hát persze megfizetik. Valamilyen hasítást akar a sátán. Aztán egyél és így áll. Most azonnal, hiszen az evés és az ivás az egy magáncselekedet. Fölfalom azt az ételt, aztán kész, a gyomromba kerül. Nem igaz. Jézus elmegy majd a lakott területre, esetleg hazamegy édesanyjához, még azt is megvárja, hogy megterítik az asztalt, még azt is, hogy Mária elkészíti az ételt, nem ugrik neki az ételnek, és akkor odaül Mária, József már ekkor nem élt, lehet, hogy a szomszédokat is összehívják, mert ez ünnep. Istenből jövök, és Isten szeretetébe akarok tovább is élni. Minden, ami élvezettel jár, mondja a sátán, az kizárólag magánügy. Nincs magánügy. Egyetlen haragos, gyűlölködő gondolat előkészíti a világháborút. Nincs magánélet ilyen szinten. És testvérek, amennyiben egy család csak külön étkezik mindig, a hűtőszekrényre mágnessel felragasztatott utasítások szerint fal a hűtőszekrény előtt, az a család, amelyik nem várja meg a másikat, ahol soha nincs ünnepi étkezés, az a család szétmegy. Nagy dolog, ahol emberek vidáman együtt esznek. Hát ebből lett a mise. Egyétek, és igyátok. Aztán kikéri az Úr Jézustól azt, hogy egyen. Tegyen csodát, hogy a kövekből kenyeret lé... A sátán. A sátán pedig egy megátalkodott szellem. Jézus soha nem tesz csodát megátalkodottaknak. Mit jelent a megátalkodottság? Testvérek, ez a legrosszabb. Nincs már rajta segítség. Tehát igazában a kározat felé megy, hogy mi lesz vele, azt nem tudjuk. Amikor Jézus csodát tesz, akkor azt mondják a farizeusok és írástudók egy része, hogy ne kelljen Jézushoz csatlakozniuk, az ördögök fejedelmének a segítségével teszi a csodát. Erre azt mondja, hogy a Szentlélek elleni káromkodás nem nyer bocsánatot sem a földön, sem az égen. Van egy bűn, amire nincs bocsánat. És nagyon sok intellektuált fenyeget ez. Aki ravaszul, hogy ne kelljen megtérnie, elbocsátani a szeretőjét, szakítani a bűnökkel, ideológiával kezdi védekezni Krisztus ellen. Ha csodát lát, akkor se hisz. Mert akkor az ördög tette. Vélelmetes. Az Úr Jézus nem is tudott ott sokát, sok csodát tenni, írja az evangelista, ahol nem hittek benne. Hányszor megkérdezi, hiszed, hogy tudok érted valamit tenni? Na ne essünk a pszichológizmus második végletébe, a ló második oldalára, azt mondva, ami sok nagy okos tart, hogy a maga a hit teszi a csodákat, nem, a hit nem tesz csodát. Jézus csodáit nem a hit tette. Hanem az volt az a környezet, amiben Jézusnak érdemes volt csodát tennie. Hogy azok kimozduljanak az eddigi vallásos életéből, és tovább lépjenek. Jézus jeleket adott. Ez egy nagyon, nagyon megfontolandó dolog. Jézus nem tesz csodát Heródesnek sem. Ennek a kivénhez, vén parázna disznónak. Oda hivatja, hogy valami csodát majd lát tőle. Nem tesz csodát.
nyugodtan élhetsz, ahogy eddig. Már most meg vagy rohadva. De a pszichológiai hit nem tesz csodát. Nem támasztja fel a halottat. Jézus csodái nem a pszichológiai hitnek a csodái, hanem az a környezet, amelyben, ha ő csodát tesz, akkor az emberek elkezdik dicsőíteni az Istent, kimozdulnak eddigi hibájukból, és megtérnek. Ezért az ördög kérésére nem tesz csodát. Aztán miben állna ez a csoda, amit az gonosz lélek kér? Add, hogy a kövek kenyérré változzanak. Bocsánat, ez nem csoda, ez varázslás. Ez ezoterika. Ez szentfényvesztés. Miért? Jézus a vizet borrá változtatja, mert a víz innivaló, meg a bor is innivaló. Azt a pár száraz halat és kenyeret, amit gondos szülők egy kisgyereknek összepakoltak, és úgy mentek hallgatni Jézust a pusztába, és este volt már, is éhezett a tömeg, kézbe veszi és megszaporítja. Mert a hal és a kenyér ennivaló. És a megszaporított hal és kenyér is ennivaló. A kő nem evésre való. Mondja is, hogyha valaki tojást kér tőletek, a gyereketek, akkor követ adtok neki. Vesszük észre, ez az ezoterika. Ez, hogy valamivel, valamivel, nem. Krisztus a teremtést emeli föl isteni szintre. Aztán azért sem tesz csodát, ez érinti az előbbieket, mert ez a csoda nem lehet jellé. Nem veszik körül azok az emberek, akik Jézus szeretik, akik igehirdetését hallgatják. Semmit sem fog jelenteni. Ez csak azt jelenti, hogy ő maga gyorsan jól lakhat. Testvérek, ezért, ha csodát kérünk, lehet. Két dolgot mindenképp hozzá kell tenni. Uram, gyógyítsd meg azt a rákos, mondjuk unokatestvéremet. Csoda folytán. A te dicsőségedre. A lelkét is gyógyítsd meg. Ha nem, akkor legyen meg a te akaratod. Akkor az legyen a te dicsőségedre. A második kísértés, vesd le magadat, hiszen írva van, angyalainak parancsolt felőled, kőben ne üssed lábadat. Itt a helytelen szentírás magyarázattal állunk szembe, ami ördögi. Ma nagyon terjed. Sajnos szektárs testvéreink nyakig benne vannak. Nyakig. A szentírás szövegeit az egyházra bízta Krisztus. És az egyház döntött el azt is, hogy melyik az az irat, amely a szentírás része. És Timóteusnak azt írja Pál, hogy az egyház az igazság oszlopa. Egy szöveget bárhogy lehet magyarázni. Hát látjuk. Jönnek a kis eretnekek, és hittant már régen tanuló katolikusnak megmondják, benn van, hogy tartsd meg a szombatot. A katolikusok nem tartják ám meg a szentírás, mert nem a szombatot tartják meg, hanem a vasárnapot. Erre egyet lehetne mondani. A mi úrunk méltóztatott másnap föltámadni, és ezzel beteljesítette a szombatot. A mi szombatunk a szombat utáni egy nap. Az apostolok már ezt ünnepelték. Kész. Tanulni kell a hittant. Vagy odáll egy szentírás olvasó, mondjuk ariánus beütésű eretnek, a keresztény apja, vagy lelkész apjához, hogy itt mondja az Úr Jézus, hogy mert az atya nagyobb nálam. Tehát akkor az atya Isten, Jézus pedig nem Isten, mert az atya nagyobb nála. Nem, az egyház tudja, ezt az ő emberségére mondja, nem a személyére. Valaki a héten eljött hozzám, nagyszerűen foglalkozik fiatal férfiakkal, mert azokat most ebben nagy feminizmusba elhagyják. A fiatal férfiak, apák dezorientáltak lesznek. Úgy érzik, nincs szerepük. Kiestek a helyükről. És hát Erdélyben rendeztek, rengeteg fiatal ember volt. Na írjátok le a 10 parancsolatot. Katolikusok, 100-ból 2 tudta leírni. Akkor most írjátok le, hogy ti milyen 10 parancsolatot adnátok. Ott meg kitalálták. Ez egy gyönyörű dolog, mert lelkiismeretükben benn van.
És akkor most beszélgetünk róla. Fele barátod, feleségét ne kívánjad. Erre az egyik azt mondja, miért? A férjét azt kívánhatom. Tipikus. Nincsen posztmodern ember, hanem posztmodern betegség van. Hát ez azért nem mondja a Szentírás, mert azt megköveznék. Ma nyilván nem kövezzük meg, beteg. Még szent is lehet a homoszexuális. Csak ne éljen szexuális életet. Ne legyen papészszerzetes, abból botrányok lesznek. Szentelje magát Krisztusnak. Legyen sokaknak lelki atya. Szent lehet. De neki joga van a magánélvezetekre. Arra is, hogy elcsábítsa a fiadat? Nincs joga. A vaknak nincs joga látni. De lehetősége van zseniálisan szeretni. Vagy akár muzsikálni. Ebben egy kemény, rohadt materializmus van. Hogy csak ezek az évek vannak, és amit kiélvezek, az az életem. Igen. Ezek a... És a katolikus egyházba is beleszivárog. Teológusok mondhatnak hülyeséget. Figyeljetek a szentekre. Mit mondan egy Pió atya? Egy árpádházi Szent Erzsébet. Egy Batthyány Stratman László. A szentek magyarázzák életükkel a Szentírást. A következő, ha bízol az Istenbe, vesd le magadat. Hát, aki végtelenül bízik az Istenbe, az levetheti magát a toronyból? Nem. Összekeveri az elbizakodottságot a végtelen bizalommal. Az elbizakodottság központjába én vagyok. Most megmutatom, hogy milyen csodát teszek. Tűnik a zsidóság azt várta, hogy húsvétkor a messiás a templom tornászáról leszáll. És ezt a népi vallásossággal kísérti Jézus, te megteheted, és akkor nem kell neked sokat tanítani, mindenki elfogad, hogy te vagy a messiás. Nem. A bizalom az Istenbe. Mert tudja Jézus, hogy van gravitáció. És ha leveti magát, akkor összetörik. És öngyilkos lenne. Testvérek, nagyon mély dolgok vannak itt. Az egyik rádió műsorban hallom, valaki nagyon szépen írt az édesanyjáról, de azt mondja, annyira megbotránkoztam utolsó éveibe, jön egy hír, hogy menthetetlen tüdőbeteg vagy rákos, de nem vesz be orvosságot. Hát miért nem? Belekerült Amerikába egy szektába. És azt mondták, hogy ez imádsággal gyógyítható. Ne szedjen gyógyszert. Bízik az Úristenbe, akkor imádkozzon. Hát ez kétségbeesésében ez az ember, nem tudom milyen hitű volt, de nem keresztény, kétségbeesésében még azt is mondta, hogy inkább lett volna az anyám katolikus. Jellemző. És hát próbált vele beszélni. Alig lehetett. Becsavarják őket. Testvéreim, most egy kérdés. A gyógyszer kiteremtette? A gyógyszerészek? Nem. Ezek kivonatok. Ez Isten műve. Tehát aki nem szedi be a gyógyszereket, hogy imádkozik és meggyógyul, az Isten ellen vét. Mert ennek a világnak az Isten adta a természet rendjét. Aztán az emberi útnak az elutasítása van benne, hogy szupermenként egy mesevilágba él Jézus. Ez egy nagyon mély kísértés, mert Isten fia vagy, van hatalmad, akkor miért kell neked járkálni egyik faluból a másikba, prédikálni? Miért kell ütköznöd a farizeusok, a írástudók, miért kell neked meghalni? Jézus mondja, hogy lenne hatalmam, kérhetnék többet 12 000 angyalnál. De akkor hogyan teljesednének be az írások? Milyen írások? Az, hogy ember lett. Tehát az emberi utat akarja járni. Tehát az emberi élet szent, ha a szenttel, Istennel van kapcsolatban. Aztán tulajdonképpen egy vallási indítatású öngyilkosságra biztatja fel a sátán. Tehát bármiféle ember, bárki, aki vallási célból öngyilkos lesz, az bűnkövetel, téved, legfeljebb téved. De az Úr Jézus ebben nem téved. És a harmadik kísértés, megmutatta neki a világ minden szépségét és gazdagságát. Kedves testvérem, gondolj arra, hogy
ne a sátán mutassa be a te fiadnak, meg a lányodnak, meg az unokádnak a világ minden szépségét és gazdagságát, hanem te, aki hiszel. Az internet óriási ajándék az emberiségnek. De mivel az emberiség beteg és romlott, a legnagyobb rosszat is közvetítheti. Te mutasd be, beszélgess a gyermekekkel, a család éve van, testvérek. Kapcsoljátok ki, beszélgessetek. Minden helyére kerül, mert a gyerek szeret téged. Jön Lázad, vagy a másikak, mit csináltak az iskolában, nekem is kijár minden. Szeretettel megbeszéled, van olyan intelligens, hogy elfogadja. Te mutasd be neki azt, hogy mit jelent házasnak lenni. Te nálad sejtsék meg, hogy mit jelent a szexualitás kivirágzása az Isten szerint. Hogy micsoda isteni légkör tud lenni egy családba. Te mutasd be neki a világ gazdagságát. És mondd, hogy látod, kisfiam, kislányom, mi ezt neked nem tudjuk megadni. De hogyan élnek ezek? Miből élnek? Akarnád te azt, hogy emberek élete árán legyünk mi gazdagabbak? Mutasd be a világ gazdagságát. Vidd el kirándulni. Most már osztályok nem jönnek kirándulni, hogy megnézzék a Sümegi várat. A mikorosztályok mindenki látta. És látta Egert. És nézte a Balatont. És megmutat. Nem mindegy, hogy kimutatja be nekünk a világot. Neked ne az Isten ellenes hatalmak mutassák be a világot, hanem te Jézus közelébe nézed, és így mutasd be. Igen. Aztán neked adom mindezt, mert az enyém. Kié a világ? Egy bukott szellemé? Nem. Az Istené? Igen. De az Isten az embernek adta. És Szent Pálnak van egy mondat, amit most megvilágít. Minden a tiétek. Ti Krisztusé vagytok, Krisztus az atyáé. Tessék ezt megkeresni a Szentírásban. Minden a tiétek. Amikor kimarad a Szentlélek neve a Szent Háromságból, akkor legjobban jelen van a szövegbe. Minden a tiétek, tudnélik a Szentlélekben. Az újjászületett, a szentségre törekvő ember, Szent Ferenc. Hát az úgy érezte, az egész világ az övé. De ti Krisztusé vagytok a Szentlélekben. Krisztus az atyáé a Szentlélekben. Nem az, hogy megveszem és birtoklom, hanem hogy megnézem, látom, szemlélem. Aztán Isten, a világ Isten nélküli birtoklása a világ imádásába vezet, és ez a sátán imádása. A posztmodern materialista panteizmus így jelenik meg. Vagyis a mai ember kezdi imádni a világot. Testvérem, aki itt vagy, nagyon sokat kaptál jó Istentől. Mi nagyon sokat kaptunk. De azért ne veszítsük el egyhamar józan eszünket. És ne imádjuk a földanya nénénket, a buta sárga földet. Hát ilyen hülyék ne legyünk. Mint az ős magyarkodók, hogy most a földanya nénénket imádjuk. Mi ez? Meg a csillagokat, meg a horoszkópokat. Semmit nem imádok. Senkit nem imádok. Mert az imádás az egy egyedüli kapcsolat. Az csak Istent illeti meg. Ezért van ma annyi függőség. Már alig lehet felsorolni. Mert az Istennel való végtelen, kizárólagos kapcsolatot, hogy a létemet neki köszönhetem, ezt most gyógyszerekre ráveti, homeopátia, minden marhaság, lesöprendő, hazugság, hazugság, babona, babona. Tessék megkérdezni azokat a forrásokat, ahol valaki gyógyszerés is, meg pap is. Interneten meg lehet találni Mágia és Hit című könyvet. És sok ilyen van. És pénz megy rá. Testvérek, a világ imádása, hogy mondjuk két hektoliter vízbe betesznek azt a mérget, amit téged megbetegített. Na most egy kémikus tudja azt, hogy ennek semmi hatása nincs. Itt mit mond a homeopátia? Átmegy, az anyag emlékezik rá. Ebben a pillanatban vége a tudománynak, az anyag nem emlékezik. Annyian gyógyulnak meg tőle,
amennyien a placebo gyógyszertől. Rettentő sok hazugság van, és ez ezoterika. A világban olyan erőket feltételez, ami nincs benne. Vagy a szigorú természettudomány, vagy a bizalom abban a személyes Istenbe. De a dolgokban nem bízok. A dolgok nem emlékeznek rám, semmi se emlékezik rám, és én se emlékezek rájuk. Másképp uralkodni kell a világon. Testvérek, ez a kísértés már vallási az utolsó, mert az eddigiek nem olyan vallási színezetűek voltak. Ha leborulva imádsz engem. És íme az egyisten imádását elhagyó posztmodern embernél megjelennek a sátán imádó szekták. Ezekkel szakítani kell. A szent 40 nap arra való, hogy újraérjük keresztény életünket, bármit feloldoztok a földön, föl lesz oldva a mennyben is, tehát nem csak a bűnöket kell meggyónni, hanem mindaz, hogy részt vettem-e ezoterikus találkozókon. Hittem-e a horoszkópokba? Voltam-e beavatva reiki beavatásba, mert az ördög hatása rajtad lehet? Ezt fel kell oldani a szentségi feloldozással, mert Krisztusnak mindent láb alá vetett az Atya, míg a mennyei hatalmasságokat is. Övé a dicsőség, hatalom, imádás az Atyával és a Szentlélekkel együtt mindörökkön örökké. Amen.